Budapest 19. kerületében járunk, a Mészáros Lőrinc utcában, ahol egy igazán otthonos, napfényes ikerházfél várja új tulajdonosát. Kialakításának köszönhetően nagyobb családnak, több generáció együttélésére, vagy akár otthoni vállalkozás számára is remek választás. És most lássuk, mit rejt a kert. Gyertek be, és megmutatom ezt a különálló lakrészt. A praktikus kis konyharész tökéletesen kiszolgálja a mindennapokat, mellette pedig egy külön tároló is helyet kapott. A kialakításnál egyértelműen az élettér került előtérbe. A tágas nappaliban kényelmesen elférünk, vendégeket is fogadhatunk. Innen nyílik a világos, tágas fürdőszoba sarokkáddal, ahonnan ráadásul a zöld hátsó kertre látunk. Végül pedig nézzük meg a hálószobát. Innen már az előkertre nyílik kilátás, így akár a kint parkoló autónkra, akár az előkertben játszó gyermekünkre vagy kutyánkra is könnyedén ráláthatunk.